Mozgalmasan indult a hét a Székesfehérvári Közösségi és Kulturális Központ fürdősori épületében. Hétfőn már a reggeli órákban a zenéjé és a táncé volt a főszerep, akik pedig ebben örömüket lelték, azok a szenior örömtáncosok voltak. A város számos kulturális intézménye rendszeresen otthont ad a különböző csoportok foglalkozásainak, a téli bezárás után pedig most a tóparti épület ad otthont számos tevékenységnek. Az örömtáncosok sem adták fel a próbákat. A 60 fölötti korosztály kedvelt mozgásformája minden hétfőn délelőtt elérhető. Ez egy ugye nagyon-nagyon kímélő sporttevékenység tulajdonképpen idősebb korosztálynak. Zenére történő tulajdonképpen testet, agyat, lelket megmozgató dolog, úgyhogy nagyon-nagyon szeretjük, nagyon jót tesz az izmoknak, izületeknek, és ugye a mi szlogenünk mozgás öröm agytorna, mert nem csak a testet mozgatja meg, hanem ugye akkor minden órán új táncokat tanulunk, és a koreográfiák megtanulása pici gyakorlás után, ugye ez mozgatja állandóan az agyat, nagyon oda kell figyelni. De az is fontos a szépkorúaknak, hogy ezeken az alkalmakon jó baráti kapcsolatok szövődnek, sokan éppen ezért járnak ide. Én azért járok, mert hogy 71 éves vagyok rögtön, és a testünk, lelkünk azért kívánja a közösséget, egy kis mozgást, túrázom, örök életemben táncoltam, és ez egy nagyon jó kis közösség. Tehát az ember társas lény, mozog, és emberek között vagyunk. Az pedig, hogy jó döntés volt helyet adni a csoportoknak, az is bizonyítja, hogy jól megférnek egymás mellett. Mindenki számára jól szervezetten tudnak működni a hobbi vagy sporttevékenységek. A tavalyi zárást követően körülbelül 25 csoportunk kérte az áthelyezését a központi épületünkbe. A klubok, szakkörök, terembérlők áthelyezése a külsős házakból a kisebb surlódásoktól eltekintve zökkenőmentesre sikerült, új barátságok, ismertségek is születtek, remek példa erre a szerdai napunk, amikor is bebizonyosodott, hogy jól megfér egymás mellett a zumba, a jóga, a versenytánc és a színházi próba. A szenior örömtáncosok egészen áprilisig megtalálhatók a fürdősoron, azt követően pedig visszaköltöznek jól megszokott otthonukba, az Öreghegyi Közösségi Házba. Csatlakozni hozzájuk pedig bármikor lehet.